Kovács borászatának a termékeit, a borokat. Ha elmegy hajósra a látogató, mit tud önöknél kóstolni? Nálunk fehér és vörös borokat tud kóstolni. A Hajós-Bolya borvidék még híres a jégborairól, úgyhogy különleges borkészítési technológiával készített jégborokat tud kóstolni. A látogatók nagyon szép repertoárra a hajósi boroknak. Mekkora létszámú csoportot tudnak fogadni? A családom 150 főig tud vendéget fogadni szervezett vendégfogadás formájában. Akkor ez egy családi vállalkozás? Igen. Mindenki dolgozik? Igen. A környéken, önök mellett, a borkóstoló után, előtt, hol lehet étkezni, hol lehet megszállni? Nagyon nagy szerencsénk van, és úgy gondolom, hogy a Duna-Bor Régió Borút Egyesület tagjai közül hajósi tagok vannak a legelőnyösebb helyzetben, hiszen Hajóson található a világ legnagyobb összefüggő boros pincefaluja, az 1200 boros pincét felvonultató pincefalu, maga utcáival, tereivel, magánszállásaival, a falusi turizmus keretében több mint 300 embert el tudunk szállásolni hajósi pincefaluba, 1200 boros pince, 1200-nál is több borával, egy nagyon gazdag borválasztékkal, nagyon gazdag programokkal tudjuk várni a vendégeket, kiegészítve a családomnak még a Hungarikum szőlőskertjével, ahol az ősmagyar szőlőfajták is megtalálható. Van-e valami olyan különleges esemény, ami hajósra még vonzza a turistákat? Magyarországon egyik legrégebbi múltra visszatekintő borászati rendezvény minden év májusában megrendezendő Orbánpi borünnep, amelynek már több mint negyedévszázados hagyománya van, és a 2000-es évek elejétől szeptember közepén egy szüreti fesztivált tartunk a Pincefaluban. Hogyha valaki a hajósi Kovács borházat szeretné meglátogatni, Kovács Róbertéknek a borát akarja kóstolni, hogy érhet el önökhöz? Az 54-es számú út mellett található a családom pincészet egy 2 hektáros udvaron, nagyon-nagyon könnyű megtalálni minket, illetve hát a Borút Egyesület honlapján GPS koordináció alapján is el lehet találni a pincévet. Sok látogatót kívánok! Nagyon szépen köszönöm! Köszönjük szépen!